Országjáró szombat délután a Kossuth Rádióban. Kellemes délután kívánok, Cifra Szilvia vagyok. Szerkesztő társammal, Domokos Istvánnal a délután folyamán is a 25. Miskolci Kocsonya Fesztivál helyszínéről, a Pannonia Hotel előtti kis térről jelentkezünk. Ide a Kossuth Rádió kihelyezett stúdiójához várjuk beszélgető társainkat, hogy a délután folyamán megismerjék Miskolc érdekes egyéniségeit, aktív és alkotó közösségeit. Kincsek, értékek, legendák. Országjáró a Kossuth Rádióban. És a folytatásban olyan kincsekről lesz szó, amelyeket fűzhetünk gyöngyökből, méghozzá nagy-nagy odafigyeléssel. Kis Gabriella, a népi iparművész gyöngyfűző érkezett meg hozzánk, és nézegettem én azokat az alkotásokat, amelyeket hozott. Persze, nyomokban ott van benne a hagyomány, benne vannak a színek, de mégis a modern nő ékei is lehetnek, úgy, ahogy az ön fülében lévő lila színben játszó, bojtokkal díszített fülbevaló. Szóval akkor mi az elsődleges, a hagyományos értékek megmentése, vagy esetleg ezek újra gondolása? Mind a kettő nagyon fontos. A hagyományok őrzése annyiban fontos, hogy magát a technikát, az ékszernek a formáját megőrizzük, és a színeket pedig úgy próbáljuk alakítani, hogy a mai ruhákhoz viselhető legyen. Illetve még a funkcióját tudjuk megváltoztatni, tehát akár karkötőt tudunk készíteni belőle, akár egy övet, amit hoztam is, amit ugye a népi hagyományokban nem viseltek, azonban magát a technikát át tudjuk örökíteni, át tudjuk alakítani egy ma viselhető ékszerré. De azt is figyeltem, hogy azért a hagyományok akár a Gyöngyös Pártánál is ott megjelennek. Tehát, hogy vannak olyan hagyományos ruhadarabok, kiegészítők, amelyek gyönggyel díszítve, akár most is még egy néptánc fellépéskor, vagy hagyományos bemutatón felvehetők, és akkor ezt kezdte egy kicsit újra gondolni, vagy tovább gondolni. Ez merészség, vagányság, kíváncsiság, mi minden? Én azt gondolom, hogy a modernkornak a kihívása, hiszen ezt ketté kell bontani, mert van, aki teljesen hagyományos ékszereket készít, mint ahogy én is készítek azokat is, de azért fontos az, hogy meg tudja mutatni a hétköznapok során, hogy mi az, ahová húz a szívem, hogy mi az, amit én szeretek viselni, hogy mi az, ami nekem fontos a népművészetben, illetve a hagyomány őrzésében. És mi az, ami igazán fontos önnek? Tehát az, hogy ezeket a színeket mondjuk megtartsa, vagy a formákat tartja meg, és azokat rendezi más formátumba, vagy más ruhadarabra, tehát hogy hogyan őriz, és hogyan alkot újat? Mindenképpen a hagyománynak az őrzése a fontos, és a továbbadása számomra. Tehát, hogy megtanítsam a következő generációnak azt, hogy hogyan készítették ezt őseink, illetve, amit említettem is, tehát a mai ruháknak a viseléséhez egy olyan ékszert elkészíteni, ami egyáltalán nem kilógó, de azért kellőképpen feltűnő, hogy észrevegyék akikkel találkozok. Szerencsére most már a hagyományos értékeknek ez az újragondolása, újra teremtése, én inkább azt mondom, ez kivívta magának az elismerést, tehát most már nem, valamiféle olyan dolog, amit úgy rossz szemmel néznek akár azok, akik mondjuk a viseletet még viselet formájában hordják, hanem azt mondják, hogy milyen jó, hogy vannak ötletek, hogy a mai korhoz lehet igazítani, és így nem veszik el. Észreveszi ön is azt, hogy így már nem veszik el? Tehát így akár az a nyakék, vagy az öv, amit elkészített, vagy az a hosszított gyöngyfülbevaló, az már fölkerül a mai nők, asszonyok kelléktárába, és fölveszik akár egy hétköznapon egy kicsit, amikor úgy ki akarnak tűnni a nagy szürkeségből? Abszolút, és ezért is van szükség a hagyománynak a megőrzésére, illetve a modernizálására, hogy viselhessük, hogy maga az érték megmaradjon, amit ránk örökítettek őseink, és tovább tudjuk adni gyerekeinknek ezt a tudást. És ön ezt mind hol tanult? A gyerekkorában is szívesen fűzött gyöngyöt, aztán ezt egy kicsit továbbfejlesztette, vagy az internetről leste el a tudományokat? Kezdetben az internet volt, ami segítségemre volt, tehát az alapokat ott tanultam meg a technikának az elkészítését. Azonban van egy bizonyos pont, amikor már muszáj kutatni. Amikor utána kell menni a múzeumokba, a könyvekbe, esetleg mesterektől tanulni, hogy lehet azokat a hagyományos ékszereket elkészíteni technikailag, illetve a színeknek a hagyományos megőrzését, ami visszaadja az eredetit. És ezeket a kutatásokat ön maga szabad idejében végzi, vagy amikor azt mondja, hogy most úgy csinálnék valami, nem tudom, valami különleges nyakéket, vagy fejpántot, vagy nem tudom, egy extrém övet, akkor úgy visszalapoz a régi történeteket, visszakeresgéli a régi könyveket, hogy milyen volt, és akkor ugye eljátszik, megtervezi, megrajzolja, hogyan születnek az alkotások? Ez is elő szokott fordulni, azonban az én szívem csücske Kalotaszeg, és Kalotaszeg volt az a terület, ahol én kutatásokat végeztem, 3
évig a Magyar Művészeti Akadémia ösztöndíjasa voltam, és gyakorlatilag arra tettem fel ezt a 3 évet, hogy Kalotaszeg összes falujában összegyűjtsem a ma még létező ékszereket, ezeket leírjam, dokumentáljam, és ebből kiadványként továbbadjam azt a tudást, amit én ott megszereztem a helyiektől. Az első rész már megszületett ebből a könyvből, most írom a második részt. Az első rész az a Nádasmenti főkötő csipkék címet viseli, a második rész a kalotaszegi párták lesz, ez ha minden jól megy, akkor idén kiadom ezt a tanulmányt, és aztán, hogy beszéljünk a férfiakról és a férfi ékszerek is megjelennek, illetve különböző bojtokról fogok még írni, amik gyöngyből készültek. Na most felkeltett az érdeklődésem, hogy egy dolgot mondja, egy gyöngyös férfi ékszert, vagy nem tudom, ami úgy ott volt valaha, csak már elfelejtettük, hogy létezett. Ott kint hordják is, kalapdíszek például, illetve mellénydíszek, ami a viselet része, és táncosok viselik mai napig. Na hát izgalmas, akkor nagyon szépen köszönjük, hogy erről is egy kicsit beszélt nekünk Kis Gabriella népi iparművész, gyöngyfűző. Várjuk az újabb kiadványt, Kalotaszeg számtalan kincset rejt, és bizony a gyöngyöket akár ma is lehet viselni. Kicsit újra gondolva, kicsit másként rendezve a gyöngyszemeket, de a modern nő éke lehet ma is. Országjáró. A kocsonyás tálból kiugrott a béka a mézes kalácsba itt, mert érkezett hozzánk Pipic Anna Mária mézes kalács készítő, és hát csodájára ugye persze, hogy készítettől is békát. Természetesen készítettem, bár most idén én nem fogok mézes kalácsot árulni, de más években szoktam, és akkor mindig a békának ilyenkor nagyon nagy sikere szokott lenni. Nagyon mesebeli ez a béka lány, béka fiú, vagy király, király? Hát én szeretem az ilyen mesebeli motívumokat, meg az állatokat is. És az ön esetében a mézes kalács készítés az hogyan jött? Ez teljesen klasszikus módon, mint a legtöbb háziasszony. Karácsony előtt elkezdtem mézes kalácsot sütni, és azzal díszítettem a karácsonyfát, és aztán a család mindig biztatott, hogy készítsek, mert nagyon tetszett nekik. Aztán a nagy áttörést az jelentette, amikor a Fügedi Márta Népművészeti Egyesület köreibe kerültem, és ott nagyon sok szakmai tanácssal láttak el, meg egy olyan közösségbe kerültem, ami azért teljesen más, mint hogyha otthon saját maga készíti az ember. Sok minden mással is foglalkozhatott volna, mondjuk hímzéssel, bármit csinálhatott volna, de mégis azt mondta, hogy legyen a mézes kalács. Miért? Hát ez az, amit nem lehet megmagyarázni szerintem. Ez próbálkoztam egyébként más mesterségekkel is, szoktam bútort festeni, van ez a népi bútorfestészet, aztán nemezelni, de mindig visszatérek a mézes kalácshoz. Én ezt szeretem. Valószínű, hogy azért, mert ez egy olyan ősi mesterség, ami mindig is nagyon sok örömet okozott az embereknek. Tehát, ez egyfajta időutazás a mesterségben, mert hozott ugye bemutatásképpen mézes kalácsokat, és persze, hogy szíveket, szívecskéket, különböző felirattal. Így van. Ugye a mézes kalács szív az egy hagyományos magyar termék, és igazából több századra nyúlik vissza a mézes kalács szívek eredete. Hagyományosan a vásárokban lehetett ezekhez hozzájutni, abban az időben, amikor még ugye nem voltak üzletek, hanem az emberek nagy része a vásárokban, főleg a vidéki emberek a vásárokban szerezték be a portékát. Mondjuk a fiú, a legény vett a kedvesének egy tükrös mézes kalácsot. Így van. A tükrös mézes kalács az egyébként az már komoly szándékokat árult el. Általában azt akkor vették a legények a lánynak, amikor már komoly szándékaik voltak, tehát ezzel szerettek volna úgymond üzenni a lánynak, hogy szeretnék majd őt elmenni feleségül, és ha a lány elfogadta, akkor elfogadta a közeledési szándékát is. Itt ugye ez a jelrendszer működik, és hát már azt mondta, hogy fiú, lány, legény, leány, hogy elhagyta a zsebkendőjét, majd, hogy nem ugyanaz a kategória, szóval ez egyfajta jelrendszer, de hogy nézem itt a motívumokat, díszítést, ez ugye saját maga alkotta díszítésről van szó, de egy picit persze benne van itt a régmúlt is beleszőtte, illetve írókával beleírogatta. Hát nyilván a szimbólumok azok több száz, sőt több ezer évesek is, amiket használunk. Itt van a tulipán, ugye? A szívecskében a tulipán. A tulipán az hát igazából magyar motívumnak mondják, de nem csak a magyarok művészetében jelenik meg, de a tulipán egyébként az egy
nagyon erős női jelkép. És ebben a szívben, amit itt a kezemben is tartok, amit hozott magával, ugye itt van a nap, a hold, meg és a többi, tehát azok a szimbólumok, ami az ősiség szerint is fontos. Így van, a nap és a hold, az a férfi jelképezi a napot, a nő pedig a holdat, és akkor van még rajta két madár, ők pedig jelen esetben a szerelmes párt. És kik vásárolnak ilyen mézes kalácsot, ami mondjuk ezek a jelrendszerek vannak, amiből lehet olvasni, a tudást meg lehet szerezni, meg az információt, mert tulajdonképpen ezek kódolt üzenetek, akkor nem volt SMS, hanem ilyen formában tették meg, de itt már a betűt is hívta segítségül ezen a mézes kalács szívecskén, hogy milyen jó nekem, hogy vagy nekem. Ez is egy üzenet. Ez is egy üzenet. Hát én azért szeretek főleg szíveket készíteni, mert nagyon szeretnek az emberek szívet vásárolni, amit ajándékba adnak, és sokszor ugye az ember nem tudja megfogalmazni, hogy pontosan mit szeretne mondani, de ezekkel a kis apró üzenetekkel valahogy pont célba ér az igen, benne van a szíve, lelke, szóval ezt így tulajdonképpen mondhatni, hogy tárgyasítja azt a fajta gondolatát, amit ki szeretne fejezni a másik iránt. És a szív, ugye a szívesség, a szívesen adása azért, meg a szívből jön valami, gondolom az nagyon fontos. És ahogy nézem önt is, meg ahogy beszélt erről az egész alkotásról, a mézes kalácsosságról, azt olvasom ki, hogy ön is ezt szívesen teszi. Hát igen. Én amúgy mindent próbálok szívvel, lélekkel, de a mézes kalács készítés az tényleg egy szerelemnál. Nem szívtelenség ezt mondjuk megkóstolni, ketté törni? Nem, én nagyon örülök neki, hogyha megeszik egyébként. Tehát készítettem már ilyen hatalmas épületkomplexumot is, most utoljára a jezsuita gimnázium tanári kara kapott egy nagy épületet, és akkor is azt kívántam nekik, hogy majd fogyasszák el egészséggel, mert a mézes kalács szerintem igaz, hogy sokáig eláll, de nagyon finom is. Úgyhogy én nem haragszom, ha megeszik, hanem örülök neki. De minden esetre szívvel, lélekkel teszi mindezt, amit tesz. Köszönjük szépen Pipic Anna Máriának, mézes kalácsosnak, mézes kalács készítőnek, és hát hallhatták, egy mézes kalács több, mint egy mézes kalács. Így van. Országjáró. Nem tud nálad senki jobbat, hallhattuk itt az előző muzsikában, és már is lépek Pós Krisztiánhoz, aki fafaragó, népiparművész, a Magyar Művészeti Akadémia ösztöndíjasa. Én azt gondolom, hogy faragásból igazából önnél sokan nem tudnak jobbat készíteni, legalábbis én azt gondolom, mert 1, 2, 3 óriási bottal érkezett ide. Milyen botok ezek? Ezek juhász botok, rézkampóval és kovácsolt vaskampóval. A botoknak a fafaragása az különböző motivumkincsek vannak rajta, de általában mindig úgy faragom meg a botokat, hogy valamilyen történetet meséljenek el. Történet az fontos, de maga a bot, az honnan van? Mert rá kell leelni a botra is. A botokért fel kell menni az erdőbe. Általában somfából csinálom a botokat. Azt ugye ki kell szedni, legtöbbször gyökérről, utána meg kell párgolni tűzön, ki kell egyenesíteni. Ha igazi pásztor embereknek csinálom, akkor trágyalébe be van téve, az ad neki egy olyan örök szívóságot, hogy akár élethosszig tartó botok is lehetnek belőle. De van az úgy, hogy rátalál egy botra, és az sokáig ott áll, mert nem tudja, hogy éppen mi lesz annak a sorsa, de valami biztosan, mert hogy az ember érzi azt, főleg az, aki ugye faragással foglalkozik, meg a népi motivumokat rögzíti, ezt a jelrendszert ezen a boton. Hát igen, szokott lenni úgy, hogy sokáig áll egy bot, de általában nálam mindig úgy van, hogy felkérésre faragok, és általában mindig a ma még meglévő kevés igazi pásztor emberek jönnek hozzám, és nekik az életének a mozzanatait faragom a botokra. Hát akkor tulajdonképpen ez egy önéletrajz, egy ilyen bot. Így van, igen. És miket tud egy emberből erre a botra ráfaragni, hogy mikor született, vagy milyen nagyon nagy eseményen ment keresztül? Hát például sokan szokták kérni, hogy a szülei fénykép alapján faragjam rá, akkor egy különböző sztori, vagy ha szeret, van egy bizonyos pásztorkutya típus, amit szeret már évtizedek óta, generációk óta, akkor azokat tegyem rá nekik, monogramokat, évszámokat,
akkor általában a pótnak a tetejére mindig belefogadom a magyar címet, mint a egyik legtöbbet használt szimbólumunkat, és a körülötte lévő indás virágos motívum az általában a családi állapotát jellemzi az adott személynek. És ugye egy nagyon fontos munkája, állomása az ön számára, hogy elkészítette a Hortobágy örökös pásztora címet viselő pásztorbotot, az emlékbotot. Azért az nem semmi. Hát ez a nagy hortobágyi csárdában vannak kiállítva már örökre. Ez mindig úgy van, hogy az elhalálozott örökös pásztoroknak egy emlék, és ha ez úgy van csinálva, hogy ami juhász, az juhászbot, a gulyásnak gulyásbot, ugye a csikósoknak nincsen botja, de az is egy ilyen gulyásbotra jellemző, és az ő életükből kivont kis figurális alakok vannak rajta. Azért az önmestersége azért több, mint egy népi iparművész faragó, mert ott van ugye vegyünk egy örökös pásztort, vagy egy pásztorembert, az a beszélget, majd, hogy nem pszichológusa is, majd azt követően mindazt, amit őt elmond, azt ön valamilyen formában a kézügyességének megfelelően, amiről azt kell mondani, hogy remek, azt rögzíti a fán, a boton. Hát ez talán lehet, hogy azért nekem egyszerű, mert én is ugyanebből a kultúrkörből érkezek. Hát ön is pásztor volt? Nem, hanem a őseim között voltak csikósok is, plusz a mai napig egy gazdálkodó család vagyunk. Hát akkor erre mondják, hogy egy nyelven tud velünk beszélni, meg szinte mondhatni, hogy együtt dobban a szívük. Így van, igen. És ebben a faragásban, bár már azért utalt arra, mi a szépség? Hát leginkább nem is azt, amikor megcsinálom, vagy a készítése, vagy maga az alkotást, hanem amikor átadom a tulajdonosnak, és látom azt az őszinte örömöt, azt szerintem minden díjnál, mindennél többet ér. El tudom képzelni azt a képet, ön izgatottan viszi, hogy vajon hogyan fogadják a botot, amit hosszú időn keresztül faragott, és akkor aki ezt megkapja, hogy nézi tüzetesen, és akkor úgy magára ismer. Így van, hát volt rá példa, hogy mondjuk ez egy kis sztori, hogy annak idején egy öreg juhász embernek olyat faragtam, hogy fiatal korában lopták a kukoricát egy barátjával, megállította a rendőr, és a rendőrnek mondták, hogy megy a repülő az égen, addig a rendőr odafigyelt, addig betakarták a kukoricát, és én ezt ráfaragtam ugye a botra, és amikor ezt ők meglátták, akkor könnyet csalt a szemébe a történet. Akkor ennek a botnak ereje van? Hát minden pásztorbotnak valamilyen ereje van, mert ugye ez egy hagyományos, mitikus dolog is, nem csak egy sima bot. És most mind dolgozik éppen? Mit hagyott maga után otthon? Most 2 botot faragok a Kapoli Antal pályázatra. 2 népdal szerepel a 2 boton, egy borsodi népdal és egy csángó népdal, ami szinte ugyanaz a 2, csak az egyik az egy pásztor nóta, a másik egy rabnóta. Köszönjük szépen, és hát én azt kívánom önnek, hogy faragja tovább ezeket az élet dolgokat, ami ezzel kapcsolatos, tehát az emberek életét faragja erre a pásztorbotra, és akkor majd találkozzunk, és ismét beszélgetünk egy jót. Köszönjük szépen Pós Krisztiánnak, fafaragónak, népiparművésznek, a Magyar Művészeti Akadémia ösztöndíjasának, hogy itt volt, és hát ilyen szívből, lélekkel mondta mindazt, amit tesz. Köszönöm szépen. Országjáró. És a folytatásban mesélő szőnyegek, mesés szőnyegek, Durda Ágnes hímző textilműves érkezett meg hozzánk, a Fügedi Márta Népművészeti Egyesület vezetőségi tagja, aki legszívesebben szőnyeget sző, vagy egy nagyon különleges technikával készít olyan mesés és mesélő szőnyegeket, amelyek tényleg, mint hogyha egy térben is kirajzolódnának, és egy mesevilágba kalandozhatunk a segítségükkel. Mi ez a különleges technika? Szeretettel köszöntöm én is a hallgatókat. Ez a technika a punch needle, angol nevet viseli, ami magyarul hímzőtűnek szoktunk fordítani, és ez nem igazán hímzés, hanem inkább szőnyegkészítés. Tehát itt magát a szövetet, a szőnyeget készítjük el vele, kicsit olyan bögdösés. Ahogy ez a punch szó, ez azt is jelenti, hogy kicsit erősen megbögdössük az alapanyagot, és így képzelzünk hurkokat a szőnyeg. Gyakorlatilag a szőnyeg anyagát így készítjük el. Azt mondja, hogy hímzőtű, de azért ez messze áll a hagyományos értelemben vett tűtől. Tehát, hogy ezért az egész kezét, az egész kézfejét úgymond lefoglalja, és hát valóban erőkifejtésére alkalmas kis fogó is van rajta.
Igen, egy fa rész van, amin tartom a kezemet, és a végén van egy fémrész, de ez nem olyan erős szúrós szerszám, mint amit a hímzésnél használok például. És a szőnyeg vagy az a falikép, ami kialakul, az esetleg a régi subázás technikájához valamit hasonlít? Én azt tudom leginkább ehhez közelebb hozni, mert az is úgy egy kicsit úgy térben kiemelkedett. Igen, hasonlít, bár más technika. Abban hasonlít, hogy ott is nagyon sokszor gyapjút használtunk. Tehát ez a technika, amit én űzök, vagy szeretek nagyon, ez gyapjút használ. 100%-ban gyapjúfonalat, vagy akár gyapjúcsíkokat, szövetcsíkokat, és ezáltal van egy ilyen masszív struktúrája, vagy nem is tudom, hogy... Tömött az egész. Úgy az embernek úgy kedvelen úgy ráfeküdni, egy kicsit úgy ráhajtani a fejét, mert olyan puha hatása van az egésznek. Igen, mert én a tűvel tudom szabályozni, hogy milyen legyen a mélység, tehát tudok a hurkoknak a hosszát szabályozni, és így egy kicsit tudok háromdimenziós hatást elérni vele. Sok-sok képet is hozott az alkotásairól, és sok mindent láthatunk arról, hogy a tengervilága megelevenedhet akár, vagy egy mesebeli városka, házak és épületek egymás mellett. Tehát honnan jönnek az ötletek, hogy mit alkot, mit var ki tulajdonképpen ezeken a szőnyegeken? Ott talán úgy mondanám, hogy én hozzám nagyon közel áll a természet és a természetes formák. Tehát azok, amiket megtekinthetnek, ezek sok esetben mondjuk azt, hogy kicsit Hundertwassert inspirált alkotások, tehát őnála is az, hogy ne legyen minden egyenes, tehát a szövéssel szemben, amit említett az elején, ahol gyakorlatilag egyenes vonalak vannak, meg meghatározott, hogy hogyan haladhatunk. Itt nagyon szabadon mozoghat a kezünk, mintha festenénk a fonallal. Úgyhogy éppen ezért említettem Hundertwassert, mert ő is ezt mondta, hogy nem hisz az egyenes és a szögletes formákban, hanem a természetben minden ugye íves, és kanyarodik, és tekeredik, és ezt szeretem visszaadni ezzel a technikával. Ettől van egy ilyen kicsit akár ilyen barcelonás gaudis hatása is, vagy egy kicsit ilyen lebegős, ilyen kicsit táncolós, egy kicsit olyan mesés az egész. Igen, és szabad. És szabad, és ez nagyon fontos. Térjünk vissza magára a technikára, mert hogy azért ezzel a technikával most még csak ismerkednek nagyon sokan, és összesen 2 ember tudja oktatni ezt hivatalosan Európában? Igen, én az Oxford minősített oktató vagyok, és még Németországban van egy hasonló hölgy. Gyakorlatilag ez az amerikai szőnyegkészítés, a tradicionális amerikai szőnyegkészítésnek a technikája, és ezért én ezt kint is tanultam, és úgy oktatom itt, illetve tanítom, és próbálom megismertetni a közönséget. Persze van bennem egy olyan is, hogy mivel a Népművészeti Egyesület tagja is vagyok, tehát kézműves vagyok, a magyar népművészetnek ugyanez nem része, de próbálom ötvözni. Tehát tavaly nyáron is volt a komplex alkotó táborunkban lehetőség arra, hogy tanítsam ezt a technikát, és hogy hogyan tudjuk ezt a magyar népművészettel egy kicsit összehangolni, és ott is használni. Na és hogyan lehet összehozni az almát a körtével? Oké, gyümölcs, mind a kettő, de mégis egy kicsit más, vagy akár az ananász alma, akkor ezek még távolabb esnek egymástól. Igen, hát ahogy említettem, én hímző is vagyok, tehát az aprólékos technikát egy picit aprólékosabbá kell venni, ugyanakkor az anyaghasználat, a gyapjú maga, az természetes európai, mondhatnám magyar alapanyag, tehát maga az anyaghasználat mindenképpen hasonlít hozzá, és a motivumvilágot lehet átültetni még. És elfogadja a népművészet ezeket az ötvözeteket, vagy ezeket a különleges fúziókat? A zenében ma már ez teljesen jól működik, sőt, szinte elvárás, hogy kalandozzunk a zenei stílusok között. A népművészet terén és a hagyományok terén ez mennyire elfogadott, hogy újszerű dolgokat hozzunk be? Ez a technika nem, tehát a népi iparművész cím eléréséhez, vagy a zsűriztetéshez nem alkalmas. Ugyanakkor arra, hogy akár oktassunk, és megismertessük a motivumvilágot minél szélesebb körben, arra alkalmas lehet. Vagy például az anyaghasználatra, hogy miért jó gyapjút használni, vagy a festésre, mert én is saját magam festem a fonalakat, és azt lehet természetes módon is, illetve szintetikus festékkel is. Tehát nagyon sok mindent, de magát a kézművesség szeretetét szerintem mindenképpen alkalmas rá is el lehet érni vele. És mindenképpen csodálatos és különleges. Nem tudom, hogy mostanában készül-e esetleg egy olyan kiállítás, vagy bármi olyan helyzet, ahol ezt meg lehet majd nézni, ahol megmutatkozik ön? Remélhetőleg igen, ugyanakkor most erőteljesen tanulok, mert az Angol Királyi Hímzői Iskolának is tanulója vagyok, és most nagyon koncentrálok. Ott is szintén gyakori a gyapjú használat, a gyapjú hímzés. És valástokat fog készíteni? Vagy mit csinálnak az Angol Királyi Hímzői Iskolában?
iskolában? Hát igen, azt is, tehát az aranyfonalas hímzés, bár az is megint azt kell, hogy mondjam, hogy Magyarországon is létezik, hiszen az úri hímzés nagyon gyakran, de akár a trencsényi motívumokban is nagyon gyakran használunk aranyfonalakat, de emellett a gyapjú, náluk nagyon finom a minőségű vékony gyapjú van, tehát a gyapjú hímzést is. Úgyhogy majd meglátjuk, mi sül ki belőle. Hát mindenféleképpen izgalmas kalandozás a művészet terén és az alkotás terén. Durda Ágnes hímző, textilműves volt az országgyáró vendége. Különleges amerikai hímzésről beszélgettünk, ami ötvözhető egy kicsit a hagyományos népművészettel, és a királyi varróiskoláról is szó volt. Úgyhogy egy sok kalandozás és sok különleges alkotás várható még. Durda Ágnes, köszönjük szépen! Kincsek, értékek, legendák. Országjáró a Kossuth Rádióban.